Honarok elvégezni. András. Zétény, felemeli Zsombor felé, Zsombor. Megelőzik most, Zsotyesz szemmel bele, Zsotyesz. Szerint tudják passzolni. Most egy fölpassz. Az bravo, András, szépen, Zétény. Zétény, be Andrásnak. Aztán föl Mikey-nak. Mikey, ki Zsombornak, és a kapust keresi a lehetőségeket, berakja középre, ott András van, és Mikey. Az az Zéténynek. Zétény, szépen neki Mikey-nak. Mikey fölpassz. Szép csel. Olivér, és most vissza. András le Zéténynek, Zétény. Azonnal le Mikey-nak. Mikey, fölpassz, Zsombor kirezdeni a játékot. Sajnos óra továbbra sincs, tehát 20 perc elkezdtük, Van Dijk kapja a labdát, hátul Zsombor. Hátrafele játszunk egyelőre. Aztán Zsombor rá Zétényre, Zétény fölnézhet. Zétény berakja középre, Van Dijk oldalra, ez egy kicsit hosszú lesz Zsombornak, nem Zsombor beéri, fantasztikus. Zsombi, szélen, fölpasszol Peter. Az első félidőben nézzük. Magas labda, ez jól jön be. Elpattanak mindenki mellett. Zétény fekszik le, vagy dől, fekszik le. Mondjuk, hogy rávetődik a labdára, és megszerzi. Kapuból jöhetünk. Zéténynek kell kigurítani a Zsombor. Elkezdett számolni a játékvezető, itt nem... Most kicsit fel vagyunk lazul, a Zsombor megy ki, aki rakják a szélére, ott üres ember van, Pityesz ér oda, Pityesz, megpróbálják rárúgni, nem jó, Van Dijk, Zétény. Nincs kipattanó szerencsére, ebben ez volt a nehézség, Zétény, és már dobja is ki. Pityesznek, Pityesz, hogy fölnéz, igen, az lesz Zétény. Zétény ballal kinyomja Zsombornak, Zsombor föl, az nagyon szép labda, Mikey. Zalán, Zsombor és az Zétény. Zétény fölpasszol Zalánnak, Zalán nem is indulhat akár. Nem indul, aztán paszt akar Van Dijknak, de magabiztosan egy hosszú labda ide a félpályák közelébe, András van itt. András a hibára várt, és ez be is jött most, hátrafele Zéténynek, Zétény érkezik. Zétény, egyből vissza a mezőnkbe. Azaz! Zalán tud belefejelni, Zente felé. Átpasszolják a túloldal. Andráson most sajnos átmennek. Berögják üres területre. És Zétény véd egy óriási, bravo! Az ellenfélnek elvégzi gyorsan. Berakják középre. Van Dijk van ott, Van Dijk. Hátra tudják csak passzolni Van Dijk szépen. De egy távolövés, és ez Zétény. Jó. Kósza próbálkozás. Olivér kapja a labdát. Zétény. Zétény, föl. Ott nincsen senki sajnos tőlünk, csak egy. Viszont átveszik. Andrásnak keveset. Zsombor mert most eltolják. Bravo, Oli! Olivér hazatolja Zéténynek. Zétény. Szép, kitolja Nétnek, Nét fölpasszolja Zeusznak, passza, és ezzel jöhet az ellenfél. Egy hosszú labda. Nyugodt! Beszélj már, Zétény! Mondjad! Nyisd ki a szád! Zétény még egyet tol rajta. Most emeli be, Zentét kilöki a labda alól, de még tovább sikerül valahogy csúsztatnia a ráadásul, és övék a labda. Ebből indulnak, berakják üres területre. Hosszú labda, az Zétény véd egyet a röviden. Első félidőben járunk, meghanyarítják, Zétény öklöz egyet. Lökés, itt él a játékvezető szeret. Kapus kirúgás, szabadrugás. Zétény már is kirakja a szélére, Zsombornak, Zsombor fölnézhet. Zsombor azonnal indítja Somát, bravo! Zsombor, Zétény. Van Dijk, ki a szélére, Zsombor, most föl egyet, úgy van. András, szépen hoztuk ki most a labdát, ebből kéne most valamit főzni. Pityesz. Azaz! Zétény megfogja a büntetőt! Bravo, Zétény! És mi történt?
Lefújták az első félidőt. Na,